Sziasztok, Nice vagyok, és ez itt a Nice Headquarters. Hát, srácok, ez a csatorna azért jött létre, hogy ilyen kis gameplay videókat csináljak. Hát, nagyon kezdő vagyok még itt a gameplay videókban, úgyhogy nézzétek el nekem, hogyha kicsit akad a videó, vagy nem olyan a hangminőség, vagy kicsit zúg. Remélem élvezni fogjátok, és örömötök lesz benne, hogy néztek, meg ilyenek. Na, tehát kezdjünk is neki a játéknak. Hát, legyen Padawan, mert azért nem vagyok egy nagy pajszerromboló. Na, válaszunk valami dokmunkást erre a feladatra. Ki legyen? Ez jó lesz! Ez jó lesz. Szóval hasonlít a Paul Conra, mint aki szegény meghalt a harmadik részben. Ez pont jó lesz. Kis pajszert mellé, egy kis lighosat, ez pont jó lesz. Narancssárga is illik hozzá, tökéletes. Történetben annyit kell tudni, hogy a Jedi Knight Jedi Outcast 2 után járunk, amikor Kyle Katarn legyőzte Desantől, egy Sith lovag volt, és itt folytatódik tovább a történet. Igazából így nagyon tömören, röviden ennyi az egész. Jedi Knight, Jedi Akadémia. 10 évvel vagyunk az Endori csata után. Hát ugye maradtak még így a birodalomból is így jó páran, meg persze egy pár csapat is, hogy azok vannak ellen, mi meg az új köztársaság vagyunk. És megyednek a taktikázások, a háborúk meg ilyenek. Luke Skywalker, Jedi Mester pedig az összes erejét, a Jediket, a béke őrzőit, a Yavin 4-ra vezényli, megtartják a békét. Jaden Core, avval leszünk mi, ő pedig egy kiemelkedő midtone diák, Coruscantról, ő is az a lényeg, hogy ő is egy kiemelkedő Jedi, és vele leszünk, az ő kalandjait eleveníti meg ez a játék. A fordításért bocsi, nem vagyok az a perfekt másodperces fordító, de szerintem így is értitek, hogy miről fog szólni a videó. Mindjárt ott leszünk a akadémián, csak leveszem ezt a kúp fejt magamról. Kúp kalapot. De jó lenne. De nem izgulsz, Jedik leszünk. Ja, hogy na, neked van egy? Fú, de jó megállapításod van. Jó benyomást akar kelteni ez a kis köcsög, őt Rushnak hívják amúgy. Ő Rush. Hú, de para szemed van, te kis díszbuzi, bazd meg. Hogy szerezted ezt a kardot? Ez egy hosszú történet. Fölugtak egy kúpot a ánuszomba. Azt mondják, figyelj, nem fizeted be az EON számlát, viszlát, tesó. Azt mondják, mi vagyunk a hős pajszerek, emeljük fel azt a szalmabáltartót. Nem tudunk elmenni, érted? Érted az adást? Vészhelyzeti landolás volt. Vigyétek el a közeli templomba a tanulókat. Na, a kis piros csigaképű állat, hogy belopakodik? Kis szemétláda. De jó a grafikát, tesó. Meg is eszed az adatokat, vagy mi? De tudsz futni. Egy Kasper veszett el benned. Még jelenleg nincs küldetésünk, azt írja. Jaden, nem tudunk elmenni hozzá. Jaden, beragadtam. Fogod az adást? Figyelj, Rush, mindjárt ott vagyok, érted? Na, hogy tudok érteni? Használj fénykardot. Már is használom, tessék.
Kösz Jaden, menjünk el a templomhoz. Howlers, bazzeg, Howlers, nem tudom mit jelent, de Howlers. Jézusom, megsüketelek itt. Rosszabb, mint a bazzeg, nagy koncert. Na megint. Ez a nice, jaj, de balfasz voltam, bazzeg. Bocs, srácok. Ezt újra kell megcsinálnom. Igen, menjen megint. Igen. Na, kis bugos szarnyat dalkadok. Thanks, Jaden, menjünk el a templomhoz. Igen, make your way to the Massai temple with Rosh. Lassan menjetek el a Massai templomig. Csak a bug nem volt benne a rendszerbe, srácok. Howlers. Jézusom, ez a gyík még repülni is tud. Na, ez meg úszik. Jézus gyíka lehet, vagy én nem tudom, de úszik a vízen, bazd nem. Valahogy ki lehet nyitni ezt az ajtót. Nem probléma, én vagyok a díszhangárfejű állat. Vigyázz, vigyázz! Vüm, csak úgy siklok, vüm, gyere te, szarágó, vüm. Na már megint, én meg fogom a fejemet, mint hogyha valami beats rendszer lenne itt, bakker. Pedig pont villát akartam, aztán nem is a fénykarron. Hogy tudtad, tesó? De megint övölt. Az pedig úgy lelőttem volna inkább. Más képességem nincs is. Jesszusom. Haj már meg, bakker. Én vagyok balfasz, úgy látszik. Csak úgy siklok. És én elbújok, akkor mi van? Haha. Épi apacs, tesó, hol vagy? Szétvágom ezt a buggos deltoid fát. Na milyen szép templom, még jó, hogy nem kocka alakú, meg négyzet. Ja, de... Jaden, menj! Mert izék vannak. Stormtrooperek, bakker. Talán megnézhetnék. Neked van igazság szerint fénykardod. Ez a gyerek, ebben egy tudós veszett el, de biztos vagyok. Mit csinálsz? Hát éppen csinálom a reggeli sonkát, meg a kaját. Gyerünk, tesó. Egy újabb dokmunkás szállt be a ringbe. Gyorsan meg is van. Én vagyok a vízen járó dokmunkás, mert buggos és elsüllyed. Szétbaszom a fénnyel a téglaépületet. Ő lesz amúgy Tévion, aki az előző részben elvileg mi elkaptuk, meg defeateltük, de úgy látszik, hogy új erőre kapott a leányzó. Persze én olyan ügyes vagyok, hogy lopakodni is tudok, ezért kapok egy akkora napsú nyalávot a fejembe, hogy hihetetlen. Másnap, de komoly parti volt. Te ki vagy? Katán, ő volt az előző, vele voltunk az előző részben. Mi történt? Nem értük, hogy te elmondod. Egy hatalmas fényt láttunk. Emlékszem valamire? 3 embert láttam. Egyik valami Sceptort fogott. Erre emlékszek csak. Sceptor? Ez rosszul hangzik. Ő tudsz állni? Persze, jó vagyok. Logikus, nem? Valami rossz? Zavart érzek az erőben. Te mindig zavart érzel az erőben. De én is azt érzem. Ebből a templomból sötét erők jönnek. Ja, maradj itt, investigéljek. Legyél óvatos, én meg visszaviszem a Jediket.
Kövessetek a Sex Bunkeremig. Mi történt? Nem hiszem el. Megyünk az X-bunkerbe, Jediket képzünk. Skywalker feljegyzését megszereztem? Túl könnyű volt. Ennyi Jedivel a dzsungelbe. Excellent! Excellent! Ciás! Excellent! Mindenkit üdvözlök a Jedi templomban. Megtanuljátok magatokat megvédeni egy fénykarddal. Minden Jedihez fog járulni egy Jedi mester. Ó, nem tudok várni, hogy megkapjam a Jedi mestert. Te Kyle Katarnnal leszel, te kukfejű. Szakmunkás, te is a Kyle Katarnnal leszel. Megkezdtétek az első leckéteket, az erőlényen veletek. Különös terület a templom körül. De nézd, legalább a tanulóid készen állnak a kerülésre. Mi az küldetése? Csak hív Kyle-nak, ne hív Kyle Katarn mesternek. Másodszorra. Ne dugd be olyan hosszan a nyelvelet, meg geci undorító. Jaj, bocsi, tényleg túl hosszú volt. Elnézést. Nem gond, csak már érted, már annyi vécpapírt használtam, hogy nem kell a nyelvet. Na nézzük meg, hogy mit tudunk használni. Vagy mit tudunk csinálni. Beszéd azért nehezen megy, srácok. Jó, persze első videó, de hát akkor is bocsai kellemetlenségekért. Ja, itt majd sok tréningben lesz rész, megtanuljuk az erőt használni, igazából ez lesz a lényeg. Na, most egyelőre elköszönök, srácok, köszönöm a figyelmeteket, remélem azért tetszett a videó, persze elég kezdetleges, meg még ez az első, úgyhogy igyekszem fejlődni, meg minél jobban kitanulni, hogy tudok minél jobb-szebb videókat nektek erétek tárni. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, vagy lájkoljátok a videót, vagy esetleg ha nem tetszett, persze nyugodtan diszlájkoljátok. Én Nice voltam, ez itt a Nice Headquarters, sziasztok!